Na hát, sziasztok srácok! Üdvözlök mindenkit! Én Domicraft vagyok, és itt is vagyunk ebben az újabb videón. Mint látjátok, megtaláltam ezt a hiper-szuper alkalmazást, ami egyébként az Y8-on található meg, ezt a Vex 3-at Androidra. Tehát, hogy ez nagyon jó. Tehát, hogy ez nekem a kedvenc játékom Y8-on, és nagyon tetszik. Tehát szuper, hogy megtaláltam. És akkor lássuk is az level 1-et. Ugye egy kicsit már beletekintgettem. Sorry. Bakke. Mert ilyenkor kell vakarnom az orromat nekem is. Egyébként tök jó az irányítása, tehát egyáltalán nem nehéz. Tök jó. És tényleg olyan, mint az eredeti játék. Tehát, hogy teljesen. Tehát, hogy ugyanazt csinálja, ugyanazok a dolgok vannak. Ugyanaz az első pálya. Tehát, hogy még változás sincs a pályákban, vágjátok. Nekem nagyon tetszik. Nekem nagyon tetszik. Ezt írjátok meg kommentbe, hogy nektek mennyire tetszik, hány csillag. Wow! És talán még jobb az animációja a portálnak, mint a rendesben. Oké. Azt hiszem, hogy reklám lesz. Halló! Halló? Halló? Akkor vágás. Cső. Na hát itt is lennék. Egy kicsike vágás. Oh, no. Igen, picit laggol alszik a felvétel miatt, azt hiszem. De nem baj. Ugye nyilván gondolom, hogy ti nem igazán fogtok majd felvenni ilyen videót, de ha van kedvetek videósok lenni. Na jó, ez most nem ehhez a témához tartozik, tehát majd ezt egy napi vlogban megbeszéljük. Igen. És amúgy, ha ott így nem a tüskék alatt éledek, és nem halok meg, akkor így valahogy bebágolok a földbe, és előrébb kerülök. Tehát ez nem egy nehezítés bug, hanem egy könnyítés bug. Na, ilyennel találkoztatok-e már a játékban, hogy a bug nem nehezítés, hanem könnyítés. Na, ezt pipáljátok le, srácok. Köszönöm. Köszönöm, kedves tüskés valamik. Jaj. Püf, nagyon jó. Bekerültünk. Már csak ez az, végre most beadott. Oké, nem szokta meg a felvétel. Good job, go to find the next act. Tehát, hogy itt nagyon jó még sztori is megvan, hogy így, hogy mondjam, na, tehát, hogy még a pályák között is kell egy kicsit menni, hogy mely legyen a következő pálya, tehát, hogy ez nekem nagyon tetszik. Nem tudom, miért mutatja itt fent ezt a kis garást. Én először, mikor ugye megjelentek az okostelefonok, és apumnak lett okostelefonja, akkor én nem tudtam, mi az a garázs, vagy mi az, és lehúztam, és azt mondtam, hogy csukódik a garázsajtó. Mert ugye apukámnak olyan Sony Ericssonja van, és na szóval annak az ilyen lehúzósa, tényleg úgy néz ki, mint egy garázsajtó nyitója, tehát, hogy tök jogosan mondtam, bakker, tök jogosan mondtam azt, igazából, mivel tényleg úgy néz ki, de úgy nekem úgy is tetszett, tehát, hogy tök jó volt. Na jó, ez majd inkább napi vlogban, most videó van, előbb leestem, menjél már, té! Tüskés hülye! Ez most really? Ez most komoly, really? Amúgy, ha tetszik, amit látok, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. És kövessetek be Instagramon, mivel ott nem a leírásban lesz. KD Mester a nevem. Promózásról annyit, köszönöm szépen. Amúgy még így egy kis hirdetés, hogy milyen videók lesznek. Tehát, hogy a következő napi vlogban egy kicsit szót fogok váltani a clickbaites dolgokról, tehát, hogy a következő napi vlogban majd a clickbaitről lesz szó.
Tudom, már régen nem volt napi vlog, sorry. De nem igazán értem rá, tudjátok, mondom a suli, meg ilyesmik. Tehát most be lesznek táblázva a videók. Holnap le lesz gyártva 5 napi anyag. És minden reggel lesz egy videó, hogy Domi Crafttal indulhasson a nap. Nem, amúgy nyugi. Tehát, hogy most legyártok 5 napnyi videót, nyilván egy videót, és ezt ugye majd iskola előtt reggel fölteszem. Tehát, hogy mindenki így szerintem jó lesz. És ja, hétvégenként 2 videó lesz, tehát hétvégén mindkét nap. Na jó, ez bug volt, szóval, hogy igen, ez elég bugos bug. Értelmesen beszélek. Na jó, szóval ez egy jó nagy bug volt. Amúgy itt a rendes játékban is úgy kell, hogy itt megcsippantod ezt. Hát most nem. Tehát, hogy alapkoncepció az, hogy meg kell fogni a pirosat. Hogy egyből a pirosat meg lehet fogni, de ugye most nekem laggol, tehát hogy ezt én alapból meg tudnám csinálni, csak ugye laggol és nem merem, mert nyilván már eljutottam eddig, volt. És ugye nem merem. Ne menj már odébb kép, köszönöm. Basszus. Jó. Azaz, megvan. Ott a békön, azaz. Jó. Szerintem... Nehogy megint. PLS? No. Nem ám. Gyerekek. Halló? Rex? Na jó, van, szerintem ez most csak ilyen kis rövid videó lett. Ha betölti, akkor még megcsinálok egy pályát, ha meg nem, akkor így. De úgy lesz, hogy betölti. Tehát, hogy még egyet ne kijátszok. Jaj, de rossz. Na szóval igen, egyet akkor még kijátszok. Egyet még kijátszok, és akkor szerintem lezárom ezt a videót. Egyébként szerintem ezt ki fogom játszani. Tehát, hogy ezt így ki fogom játszani minden videóban 3 pályát. És ugye egy külön videója lesz az utolsó nagy pályának. És hát így ennyi. Mert ugye az utolsó az egy rettentően nagy pálya. Tehát alapból, ha nem halsz meg, fél órába telik. De most úgy komolyan, tehát hogy fél órába telik alapból, ha nem halsz meg, megcsinálni. Ó, az necces volt. Tehát, hogy az úgy elég nehéz, tehát lesznek vágások. Na, lássuk az utolsót, mit rajt. Current rank perfect. Hú, de jó lenne egyszer perfectre kivinni ezt. Ó, anyám. Anyám, de mi megy arrébb a kamera? What? Gyerekek, most írjátok le kommentbe, hogy hashtag perfect. No, bakker. Ne már. Ez mi? What? Aha. Hát ez így laggosan nem igazán jó. Oj, de hogy nem. Amúgy ott mi az a kis víz darab? Oh, no. Change-elni tudom a detection, ha megrajtolok. Fél magyar, fél angol. Új nyelv? Ez kb. Olyan, mint a Mézga családban, az új magyar nyelv. Mindegy. Ice is slippery. Ja, hogy igen, ugye ez a jég az olvad és nagyon csúszós. Tehát ezt magyarázzál nekem. Bad ninja, köszönöm. Én itt szenvedek. Azt akkor le rossz ninjázik engem. Ó, hogy már mészte a búzsba. És ez úgy mire jó, úgy őszintén. Tehát, hogy ugye konkrétan a dobozról fel tudnék ugrani arra, de megmutatom. De ezt nem így gondoltam, őszintén megmondom. Current rank known. Mi? Mi lett oda a doboz? Dang? De mi? What?
Ne bak... Kezdem unni! Most már nem vágok, mert azért legyen meg a 10 perc. A... Hogy a... Frász egyen meg, te! Jaj, nekem! Ó, futsz! Fajjajjaj! What the heck? Na végre! Ugye ez ilyen parkour. Parkour. Zsüny! Vov! Ja, tényleg, ez izé! Ez amúgy nekem úgy tetszik. Tehát, hogy még rendes partikölje is van a igazi játékban. Ennek, hogy így kitöröd az üveget, és olyan tök jó, ahogy ugrik, tehát... Köszönöm. Ezt amúgy így egyhuzamból rárohansz, és puff! Mondom, puff! És puff! Puff! És puff! Azaz, pont beszívott, pedig leeste. Beszívva. Jó, ez félreérthető lesz. De remélem azért még megvan a Family Friendly tartalom. Sőt, biztos. Én még a csatornán nem mondtam csúnyát. De ez nem jelenti azt, hogy én nem mondok a való életben se csúnyát. És egyébként látjátok, mennyi az idő. Na jó van, nem szeretné betölteni, tehát, hogy megvolt az első három pálya. És akkor... Ugye most legyártam majd holnap azt az 5 videónyi anyagot, de persze ugye 7 videót kell csinálnom, mivel ugye a holnapi 2 videó, és ugye akkor majd holnap jelentkezek ott azzal a 2 videóval, szerintem ezt még most feltöltöm, és hát így ennyi lettem volna, és mindenkinek szép estét, szép délutánt, vagy szép reggelt, aki éppen abban a napszakban nézi. Én Domicraft voltam. Sziasztok! Kövessetek be Instagramon!